bejelentés. Te geci! Te geci! Te geci! Te geci! Nos, sziasztok! Újra itt vagyunk, és most sorba viszünk egy pályát. Igen, pályákat fogunk vinni sorba, lehet, hogy ez is több részes lesz. A jól ismert Super Fighters, nem jól ismert, előbb mutattuk be. Super Fighters nevű játékban, ami lehet, hogy már mondtuk, full, de nem volt 10 másodperc. Úgyhogy, de fogunk új játékot is bemutatni. Persze, ilyen internetes játékokat fogunk bemutatni. Szerintem az a sorozat erről is fog szólni. Még mit mondjunk? Ja, és... Most lesz egy kis... Na, akkor üdvözlök mindenkit, újra Vili vagyok. Nem változott meg azóta a nevem mi. Szóval... menjünk tovább. Engem a máimot. Igen, most lehet, hogy most még lesz néhány vágást, mert fogunk menni majd vacsorázni. Aha. Ne! Föl fogja robbantani? Tudtam, hogy föl fogja robbantani. Kifogyott. Itt van. Ó, te geci, megöltelek. Jó, menjünk tovább. Jaj, újra játszottam. Nem kellett volna. De most nálam van. Ó, éppen szétlőtt. Megint ez a geci. Te geci. Mit teszel, Dominik? Nem kiflödt. Jó, szépen vágni. Mondom te meg a máimot. Jó, várjál. Menjünk. Mi? Nem nyitódott ki? Mire, menjünk? Menjünk. Na, akkor még egyszer vigyük ki. Várj, most robbanthassam föl. Most lehessen ennyi mély. Jó van, öld meg akkor. Kötce. De én foglak fedezni ám. Jó, csak akkor lő, hogyha nagy bajom van. Oké. Vili, megbeszéltük, hogy csak akkor lősz. De ne lőjé! Ma meghalta. Istenem. Ne! Sniper! Mondtam, hogy ne lőjé. Jó van már, na nem kell 8-szor mondanod. Ez mit csinál? Te geci! Te geci! Te geci! Te geci! Vágod te azt! Te geci! Jó van, De várjál. már ne olyan hangosan, mert itt a apu. Jó van. Tegnap mi volt a kérdésed? Apu, te mikor kezdted el a káromkodást? Fontos dolog megkérdezni a apától 10 éves korban. Nem? Na, Opa! na menjünk. Jó, menjünk tovább. Jó, ide menjünk. Opa, shotgunja van. Ott is van egy. Már ketten vannak. Na, gyere csak te. Meghalsz! Igazán? Akkor ezt figyeld! Nem neked mondtam. Ha! És még... Belém lőtt shotgun. Ne, mit csinálsz? Nyugi, Vili, nyugi. Nyugi, Vili, rám ment az összes tűz. Nyugi, Vili. Jó van, de hogyha te meghalsz, én elintézem. Abban ne legyél olyan biztos. Vigyázz onnan, mert Igen, akkor lelövöm. Nem kell előnöd, én szétvágom fejszével. Te geci! Gyere ma vissza, te! Jóska gyerek, most popázza. Várj, na. Afidozé. Geci! Jó, mondom, hogy ne hangosan, előbb mondod, hogy ne beszéljünk hangosan. Ott egy hasonmásom. Gecit itt szétlövöm. Istenem, te geci! Jó, mondom, hogy ne beszélj hangosan. Jó, de én a hasonmást oda elintézem, jó? Biztos vagy benne? Vili! De Istenem! mi van? Na, menjünk tovább. Most már rád hagyom a feladatot, mert ez a kedvenc pályád. Aha! Nem tehetek róla, hogy most egy... Ne, megöltem. Nem, ott a hasonmásom. Nekem ugrott és meghalt. Az nem a hasonmásod, azon van szemüveg az agy. Hát és? Hát csak szemüvege van. De Jó, egyszer az szemüveget. agent, te meg Scott vagy. Ki tudja? Csak fölvetted nevet lehet. De robbanj! Menj arrébb! Ne! Az
irodánk! A közös iroda. Ez az irodánk, ez a VD iroda. Oh. Még van gép is ott is. Megy rajta a Super Fighters. Na, visszatérünk, csak Vili megkapta a combját, én pedig a másikat a kiflimet. Nem a saját combját. Leamputáltam, most voltam lábműtéten. De várjál már, ezt bele kell... Jézus, de hülye vagyok. Arra, mehet akkor. Ámolha! No. Ez ki volt? Nem. Geci, most meghalsz. Nézd a klosságem telefonon. Geci. Ó! Megy egyenes. Ne, meghaltam. Ne, vigyázzál! Ne. Istenem, pedig jó fegyverem volt. Most elhenni kell. Nem. Gyere csak. Az akkora tüzöttem Gyere az. ma! Csak azért volt, mert túl messze kerültem el, mert ő. Ja! Jártam ám karatéra. Hangsúlyozom, jártam. A frontba. És egyben hagytad az ojót. Igen, ilyen jót még egyet nem találnak. Hát nem 100, hanem 101 fekvőt kellett csinálni. Megdegöltem. Én őrzöm az irodát. Jó van, Vili. Meg beleugrottam vízbe. Vagyis az öntetbe. És még van egy, de... 6 percbe csináljuk. Amúgy most az lehet, hogy több perces lesz. De várjuk ki, amíg eszünk, na. Mi van? Mondom, várjunk ki, amíg eszünk. Na, De egy vágás eszünk. mert tömjük a majmot. De geci! Eszik a geci. Ott a Vili, lássátok? Itt a... Itt a... Ez a Vili. Itt lesz ki a Vili. Na most tényleg lesz egy vágás. No, viszont ez bárjálok. Akkor ez Vili. Jó, te is szálljal beszélünk. Jó van. Tudjuk, hogy ízletlenség, de most... Most nézzétek el nekünk, na. Na! Nem menjél oda, ne följönni, meg lelövöm. Az anyád. Te barom! Te geci! Igen, az, pontosan az. Megöltem a Billit, az anyád úristenit. Én a Billit oda nem adom. Megölöm a Billit, az anyád, Vili, most én megölöm a Billit. Megölöm a Billit, az anyád úristenit. Az anyádat! Megölt engem a Billy végül. Nem öltem meg a Billit, mert az anyja úristenit ölt meg engem végül. Megölöm a Billit, enyém a Billy. Neszem, te... Istenem! Pedig nézzétek meg, itt van a lámpa. Én nem látok semmit! Jaj! Most nekem kell koncentrálnom. Jó van, Mire erősebbek lesznek az elsőhoz, ezért tudatosítani kell. Meg rugdalja, ezért nem tud átmenni, az mondjuk jó. Amíg ott rugdal, addig én megölöm őket. Vagy megölöm. Láttad, hogy ment a izé? Szék, vagy mi az? Na, ezt jó, nem. Igen, Willi ebben már profi. Jó, meg a kacsás játékban, amikor be fogunk mutatni. Igen. Azért, hogy kacsa invázió van. De egyébként nem csak olyan, van egyszerű módja is. Megöltek. Na jó van, marha jó, elmondod, profi vagyok, most már megölnek 10 másodperc alatt. Vigyázz, sniperje van, lesz. Na, felégeti az irodánkat. Én meg fölrobbantom, marha jó vagyok. Isten. Először az a csávó olyan, mint Hitman. A marha, Vili, vigyázz! Ne lőj bele! Szóval meneküljen, szólj, ó!
Nem kell itt menekülni. Vili, ott van fölötted a izéja. Meghalok! Meg fog halni, lehet! Meg fog halni! Hát a csávó marha erős. Ha kettőnket kivégez. Nem, ma rossz pályába mentünk bele. Na van már 10. Jézus a Billy. Van már 10 perc felé, nem baj, legyen több perces. Nem, akár. Sziasztok, mi Vili voltam, Sziasztok. mehetem Domi.